ő társai, ti brekegők. Énekelve vesztek levegőt, szeretném megköszönni cimborák a sok szép nyári estét, éjszakát, és hogy még a langyos őszi alkonyok idején is kuruccolgattak. De már az ősznek vége. Annak is. Reszke tanár. Lúdbörödzik a víz. Reggelente ezüst zúzmarát virágzik a víz menti fűszer. Elbújik a bolcsa csillagok. Nem szégyen, hogy ti is elbújtatok? Iszapa bújva várjátok, amíg a téli világ kitavaszodik. De hogy nyugalmas legyen álmodok. Olykor-olykor majd kurutyulgatok. Tavaszra várom breke-brekeget, amíg végképpen be nem rekedek. Ajt a csordás, szól a kürtje! Makrózdépti bivajkilók ághegyenlévő kecskeznek, egymás mellett, egymás után, és a csordás egyre fújja, íjja, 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 íjja! Mostor csattog, a csapolja belelóg a vastag forma, ide sziszter, oda érel, versencsipa hegyes szélre, és a csordás egyre fújja, íjja, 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 íjja! Én a nap is nagy későre, mire fölhág a tetőre, ott a csorda. A bivajok zárunkra veszik a nap. Húzzuk a fejét szobornak. Szemben jön véle, jó nagyot húzni a medvére. Hát az állat, a nyakát, meg kivakargatnám, mint egy jámbor bivai. Ha? És a medve, hagyná,
Hiába keresünk, csak merre van Szumátra és Jáva. Szumátra és Jáva. Ott, a forró trópuson, az örökös nyárban, ott lepzsel a bivajős, a langy mocsolyában. Csak lepzsel, húzza is az igát keményen, lépeget, a lisvetés docsogó vizében. Tehát, honnan jöhetett? Jó annak előtte, trópusi nap melegét, őrzi még a bőre. Azért olyan fekete, nem azért, mert gyászol. Mivel ilyen messzire került a hazájából. Kedvére valóra, megszoktunk telet is, jó is
nincs. Hangja azért lehegő, mert ritkán használja. Éppen ezért érthető, ha bé van rozsdálva. Azért olyan villegő a járása, mert hajóval érkezett ökermeltárcs. Megszokta a hajón a tengerész járást. Elhagyni lusta ő mindenek szokását. Így sejtem, ez lett járásának titka. Már ez róla még soha senkire nem írtam. Bimbo! Lira! Majd ide! Lassan! Bimbo! Ó, curruk! Ó, nyit! Lassan! Ó, de Lira! Curruk! Ó, de! Én sem veszek mérget rá, hogy így van, s nem másként, de megtudnám, hogyha én Szumátrában járnám. Yeah.
lehetett a veszte. Drága kecske! Jó kicsi kecske! Van tejecske! Nincs tejecske! Nem mit adott reggel, este, gazdáját is, hogy szerettem! Kecske sógyom hazáig, a kecske nélkül maradt rajta! De egyszerre furcsa messzerelett közelebb lépett a kerthez. Hát a halvány akkor kerül hol világán látja, hogy a drága kecske fényes teste ágaskodik az ágakig. Egész este a gazda oltványait nyest. Legállj, kecske! Ajaj!
Így a gazdag egyik szarvát megragadta, a veszővel megjegyezett. Kecskének megjegyezett. Nyeste, nyeste! És a kecske zsírt megjegyezett. Egész este. Sáska. Anya, hiába magyaráztam szökkenjen szépen a sáska, ne kívánkozzon másnak. Beleugrott egy zsák. Egy néminek volt a zsákja. Magát jó, mélyre ásta. De beleadott egy zsák. Megszeppent erre a butácska sáska, de a zsákot hiába kaparázta. A néni hazavitt. Otthon kirázta. Szaladt a majóság apja, nagyja, s a kakas. A nyakas sáska. Vége volt, akár csak most, amikor vására vittek egy kost. Thank you.
Bátya!
Úgy legyen! Mészáros vagyok, s akkor te vennél meg! Indult a pásztor is, megkönnyebbültél. Csak hogy végre tőled is megmenekülte. Ha ha ha!
szembe az udvarom! Ki az erdő? Skos ez! Nem szörköd! Thank you.
Szolga voltam. Szolga. Két jóló szolgált. Nem mehettem én addig az iskolába, amíg a két jólovat meg nem abrakoltam, szénával a jászlat jól meg nem pakolt. Etette, mit adtam? És míg a zabot nyerték, fölmondtam magamban az aznak lesz. Iskola volt. Először a pajta! Aztán jött egy csatazán kapni. Sokszor sírtam. Emlékszem a jászlat. Raj, csak erre késsem a kis. Szíttem a lopakat. Miért esznek oly lassan? Egyszer az egyiket még nem is hallottam. Délben aztán mire elpárolgott mérgem, megváltott róla mocsát. Jó barátom volt a kérdőt. Nem kellett az ostani. Elég volt a jó szó. Igazságos. Hű társadalom. Mind a kettő. Lépésben vittek a leveszedre. Olvasni is tudtam hátul. Hajóként ringadtak vasigérőkűhöz. Megálltak, ha árok vagy gödörhöz értek, és mint az én tőlük, engedelmes. Rüsszöttek, orkantak. Elég volt a térdem, jelezte a fiát. Zoli. Értek. Becsuktam a könyvet, és csak azt mondta, rajta, betű, mint a nyíl, át a túlsókkal, mert nem csak szolgált, gazdája is volt, sírtam is én, kettel adott. De mindez vége. Hol van az a kép? Gazdátlan a tankár, gazdátlan a békjó. Csillagzabot esznek, holt szalmáján állnak, csengős táncolt, már csak állnak.